Hát igen, arról van szó, hogy az expert gyógyászat, ez egy sajátos ilyen gyógyítási technika vagy módszer. Ez a gyógyászatnak egy ilyen érdekes megközelítése. Ez egy olyan dolog, hogy az ilyen élvezeti cikkeket is lehet, hogy lehet használni gyógyításra. Az első ilyen élvezeti cikk az a kávé. Mondjuk a kávét azt lehet használni egy ilyen hirtelen stresszre, vagy hogyha megijed az ember, akkor megiszik egy kávét, akkor az olyan, annak olyan nyugtató hatása van. Ez, a kávé az Dél-Amerikából származik. Na, a második dolog az a dohány. A dohány az indiánoktól származik. A dohányt azt lehet használni ilyen bőrbetegségekre, bőr problémákra, lehet, hogy még a bőrrákot is lehetne vele kezelni, vagy gyógyítani. Hármas a kóla ital. Na most ez a kóla ital, ez kóla dióból készül, ami Afrikában honos, de viszont Dél-Amerikában is termesztik. Na most a nyugati gyógyászat, a következő nyugati gyógyászat, az annak az alapja a nyugati gyógyászatnak az alkohol szerintem. Az alkoholnak van egy ilyen fertőtlenítő hatása. Az alkohol, hogyha megvágjuk magunkat, vagy valami sérülés éri az embert, akkor bekenyi alkohollal, és akkor az csípja. Úgyhogy szerintem a nyugati gyógyászatnak ez az alapja. Akkor következő az indiai gyógyászat. Az indiai gyógyászatnak szerintem az alapja a tea. És nyugati vonatkoztatásban az, hogy az ember a munkahelyen például reggelihez iszik teát. A következő gyógyászat az eszkimó gyógyászat. Erre azt írtam, hogy a puskázás, most én is használok itt egy ilyen puskát. Hát igen, az eszkimóknak lehet, hogy a puska használata az egy ilyen elfogadott dolog, mert olyan körülmények között, ahol élnek az eszkimók, ottan egy puska azért jó, hogyha van. Úgyhogy őnekik lehet, hogy épp a puska használata az egy ilyen megengedett dolog. Akkor következő a kínai gyógyászat. A kínai gyógyászatnak a gyógyeszköze az a labda, és mondjuk az ilyen labdasportok. A tibeti gyógyászat, a tibetiek azok olyat csinálnak, hogy rajzolnak így a földre, leszúrnak ilyen színes port, és akkor abból rajzolnak sokféle dolgokat, nagyon szép dolgokat, és aztán összesöprik a végén, és beleszúrják a folyóba. Na most a nyugati vonatkoztatásban olyan, hogy mondjuk a kötödébe is vannak ilyen, hogy nem sikerült darabok, rossz darabok, akkor azokat le lehet fejteni, vagy le lehetne fejteni, és akkor olyan, hogy valakik ezt használják, valakik nem fejtenek, úgyhogy azt végül is le lehet fejteni, és akkor lehet belőle újat kötni. Akkor a fémes iparban csinálják úgy, hogy egy rajzot adnak több műveletre, mondjuk esztergálásra, marásra, csiszolásra, és akkor egy rajzról dolgoznak a munkások, az emberek. De viszont szerintem azt külön rajzra jobb lenne, hogy minden műveletre egy külön rajz. Akkor az afrikai gyógyászat. Az Afrika szerintem ilyen fehérek laktat településeken is előfordul, hogy néha van egy-két néger, és akkor olyan dolog, hogy ez olyan érdekes hatása van neki, és akkor olyan dolog, hogy ennek is van egy ilyen gyógyító hatása, lehet, hogy épp a szénbetegségekre van gyógyító hatása.
akkor az amerikaiak, vagy amerikaiaknak a rejtett gyógymódja az az írott Biblia. Akkor az ausztráloknak a rejtett gyógymódja az a képes Biblia. Dél-Amerika, Perunak szerintem az ilyen egyszerű, szimpla dolgok, mondjuk megeszünk egy egyszerű ételt, ami szimplán megeszünk valamit, csak úgy, magába, hogy nem keverjük meg minden, hanem csak egy szimplán megeszünk egy valamit, hogy megiszunk egy italt, szimplán valami, egy nagyon egyszerű italt. Tehát egy étel, vagy egy ital, szimpla dolgok. Akkor a skandináv gyógyászat, ide tartozik az évszakhoz kötött dolgok, hogy megvan, melyik évszakban miket szokás csinálni, ilyen évszakhoz kötött dolgok, szokások. Na most ide tartozik még mondjuk ilyen, hogy van ilyen, hogy szabadidőhöz kötött dolgok, munkához kötött dolgok és szabadidőhöz kötött dolgok, és van ilyen, hogy mondjuk vannak ilyen szabadidőházak, weekendházak, hogy a weekendházakat azt ilyen szabadidőre használni, de viszont abban, hogy az ember abban lakjon, az nem éppen a legjobb. Akkor a zsidó gyógyászat, ez egy ilyen saját kitalált fantázia dolog. Szerintem, hogy a zsidóknak a gyógyászat az ilyen valami, hogy a nagyvárosból lemennek az emberek falura, és akkor az egy olyan érdekes dolog a falusiaknak. De viszont hogy hívják, ezek akik lemennek, ezek unatkoznak ottan, és akkor ennek egy kicsit nekik olyan unalmas azok, akik lemennek falura. Úgyhogy ennek is van egy olyan gyógyító hatás. Akkor a következő az etruszk gyógyászat. Az etruszk gyógyászat az egy ilyen dolog, hogy az etruszkok pedig az, hogy lemennek szintén a nagyvárosiak mondjuk a falura, és akkor ottan szeretik ezt a falusi ételeket, falusi kajákat szeretik, és akkor ennek is van egy olyan úgy pozitív hatása a nagyvárosiakra, úgy a falusiakra is van egy ilyen jó hatása. Akkor a perzsagyógyászat az egy olyan dolog, hogy vannak ilyen akciós termékek, és akkor ilyen le vannak szállítva, és akkor az emberek azt néha vásárolják, ez jó dolog, de viszont azért az a jobb, hogy az ember megveszi azért normális áron egy ideig, és akkor néha használ ilyen leszállított termékeket, úgyhogy az nem a legjobb, hogy mindig a leszállítottat vásároljuk. Akkor Japán gyógyászat, a Japán egy keleti nép, azonban halad a korral, nem megyünk vissza, hanem előre haladunk. Úgyhogy ez egy ilyen japán gyógyászatnak az alapja szerintem. Akkor az egyiptomi gyógyászat, ez is ilyen saját megközelítés, hogy az egyiptomiaknak vannak betegségek, amikre csak éppen egy termék, gyógymód, vagy egy fölismerés jó. Úgyhogy csak az gyógyítsa, olyan, hogy az ember próbálgat sok mindent, nagyon sokféle dolgot megpróbálhat, és nem sikerül, nincs neki hatása. De viszont megtalál egyet, akkor az hatásos, és az gyógyítsa ezt a betegséget, vagy gyógyíthassa ezt a betegséget. Akkor a szláv gyógyászat, a szlávoknak szerintem létezik ez egy ital, van egy úgynevezett kvasz ital, és akkor ebben a kvasszban van benne B-vitamin, és ez egy ilyen pozitív nyugtató hatású ital, ez a szlávoknak a kvasz. Most, hogy mi van benne pontosan, hogy sörélesztő, vagy nem tudom, hogy pontosan miből készül, de viszont egy ilyen, hát végül is ez egy ilyen kellemes italféleség, úgyhogy a szlávoknak szerintem ez a kvassza az ilyen
gyógyeszközük. Akkor van a sumér gyógyászat. A suméroknak ez is egy ilyen fantázia dolog, hogy a pezsgő tabletta, mondjuk látod, hogy ez a sumér gyógyászatnak az eszköze. Itt is vannak ilyen, hogy vitaminok, vannak nyomelemek, vannak ásványi anyagok. Akkor zavargyógyászat. A zavaroknak lehet, hogy éppen a gyógyító zene. Mondjuk amiket én csinálok zenéket, az is lehet, hogy éppen ilyen avarféle zeneszerűség. Akkor a római gyógyászat, ha rómainak érzed magad, akkor egyszer illene elmenni életedbe Rómába. Ez egy ilyen szlogen. Tehát, ha rómainak érzed magad, akkor egyszer illene elmenni életedben Rómába. Ez a rómaiaknak szerintem. És akkor harmadik, az utolsó pedig a francia gyógymód. Szerintem ez a megelőzés az, hogy megfelelőképpen táplálkozzunk, akkor hogy mozogjunk eleget, a testmozgás, ez egy nagyon fontos, és az, hogy stresszet úgy kerüljük. Úgyhogy remélem, hogy érdekes témákat, vagy érdekes témát dolgoztam föl, úgyhogy kb. Ennyi.